Itthoni híreink. Donald Trump volt elnök azt állítja, a választási győzelemmel áll bosszút, amiért bűnösnek találta az esküdszék. Miután a volt elnököt elmarasztalta az esküdszék, a képviselőházi republikánusok azt ígérik, mindent megtesznek, ami törvényileg lehetséges, hogy rendbe tegyék az igazságügyet. Mike Johnson szóvivő szerint a republikánusok fel fognak lépni a szerintük korrupt ügyészek ellen, de mindenkor a törvény keretei között maradnak. Követjük a szabályokat, a káosz nem konzervatív érték, harcolnunk kell, és minden lehetséges eszközzel meg is tesszük, de mindvégig tiszteletben tartjuk a jogszabályokat. A republikánus házelnök Jim Jordan meghallgatást javasolt Elvin Bragg manhattani államügyésszel és Matthew Colangelo ügyésszel szemben Donald Trump ügyében. Trump azt szeretné elérni, hogy a legfelsőbb bíróság elé kerüljön az ügye. Tudják, az én bosszúm a választási győzelem lesz, és ezt komolyan mondom. Rossz látni, amit ezek az ördögi személyek művelnek. Azt remélem, hogy kialakul az egység az emberek részéről. Trump ügyvédje az ABC hírcsatornának adott interjút. Érdemes közelebbről megvizsgálni, ahogy a bíró az esküdtekkel tárgyalt. Nem azt állítom, hogy előre megfontolt szándékkal, de egyértelműen egy bizonyos irányba terelte a meghallgatást. Természetesen fellebbezni fogunk ez ügyben, mert véleményem szerint ezzel befolyásolta az ítélethozatalt. A volt államügyész Preet Bharara szerint nem igaz, hogy ez egy kirakat per. Teljes mértékben a nyilvánosság előtt zajlott. A 12 esküd kiválasztását mindkét fél jóvá hagyta előzőleg. Nem tudom, mi ebben a színjáték. Lara Trump a Republikánus Nemzeti Bizottság társelnöke szerint 70 millió dollárnyi kampánytámogatás érkezett a napokban. Mint mondta, a befolyt összeg 30%-a olyanoktól érkezett, akik még soha nem támogatták Trumpot. Egy felmérés alapján az amerikaiak többsége úgy véli, Trump ellen igazságos volt az eljárás, azonban a republikánusok 86%-a kételkedik ebben. Egyesek szerint Trump ellen politikai fegyverként használják az igazságszolgáltatást. Mások szerint ez azért nem igaz, mert hamarosan Joe Biden fia Hunter is bíróság elé kerül, akit tiltott fegyvertartással vádolnak. Ez lesz az első alkalom, amikor egy hatalomban lévő elnök családja kerül bíróság elé. Dale Hurd, CBN News.